Késő este volt. Edzés és vacsora után ledöltem szundítani egyet. Amikor felébredtem, majdnem éjfél volt már. A koratavaszi, hűvös éjszakában lassan sétáltam a benzinkút felé. Hátulról erős fuvallat érkezett, amely mintha előrehajtott volna a kampusz ösvényein. Amikor az ismerős útkereszteződéshez értem, lelassítottam a lépteimet. Gyengén permetezni kezdett az eső, és még jobban leütötte az éjszakát. A melegen megvilágított iroda fényében Szókratész körvonalait láthattam a párás ablakon keresztül. A bögréjéből ivott éppen. Tüdőmet várakozás és félelem keveréke szorította össze, felgyorsította a szívverésemet. A kövezetet bámulva mentem át az úttesten, és közeltem az iroda ajtajához. Tarkómon szélfuvallatot éreztem. A hirtelen jött hűvösségtől felkaptam a fejem, és Szókratészt pillantottam meg az ajtóban. Rám nézett, és úgy szimatolta a levegőt, mint egy farkas. Úgy tűnt, hogy egyenesen keresztül nézne rajtam. Eszembe jutott a félelmetes kaszás. Tudtam, hogy ebben az emberben hatalmas melegség és együttérzés lakozik, de sötét szemei mögött valami ismeretlen veszélyt érzékeltem. Félelmem azonnal elosztott, amikor kedvesen megszólalt. Örülök, hogy visszajöttél. Egy intéssel betessékelt a szobába. Amit levettem a cipőmet és leültem, megszólalt a benzinkút csengője. Letöröltem az ablakról a párát, és láttam, hogy egy leeresztett gumiú öreg Plymouth döcög be az állomásra. Szókratész katonai esőkabátjában már kifelé tartott az ajtón. Az öreget látva néha meglepődtem magamon, hogy is riadhattam meg ettől az embertől. Az esőfelhőktől elsütődött az éjszaka, és gyorsan elröppenő emlékfoszlányokat idézett fel bennem a fekete csukjás halálról. A gyenge eső kopogását most a csontos kezek háztetőn való dühött dobolásának hittem. Állandóan mocorogtam a díványon. Fáradt voltam a megfeszített tornatermi edzésektől. A következő héten lesz a területi bajnokság, és aznap volt az utolsó kemény edzésem a verseny előtt. Szókratész benyitott az iroda ajtaján. Megállt az ajtóban, és így szólt. Gyere ki, most! Aztán otthagyott. Amint felkeltem és felhúztam a cipőmet, kinéztem a ködbe. Szókratész a pumpák mögött állt, a kút fénykörén kívül. Félig a sötétség leplébe burkolózva úgy tűnt, mintha fekete csukját viselt volna. Nem megyek ki. Az iroda olyan volt, mint egy erőd, az éjszakával és a külvilággal szembeni védelem. A világ az agyamra kezdett menni, mint a zajos belvárosi csúcsforgalom. Nem létezik. Nem megyek ki. Szókratész újra intett a sötétből, aztán még egyszer. Megadva magamat a sorsnak, kimentem. Amint óvatosan közeledtem az öreghez, hozzám fordult. Figyelj, érzed? Mit? Érezd! Ekkor elállt az eső, és a szél, mintha megváltoztatta volna az irányát. Különös, meleg szél. A szelet, Szókratész? Igen, a szelet. Változtatja az irányát. Ez azt jelenti, hogy elérkezett a fordulópont az életedben. Most. Lehet, hogy nem vetted észre, és igazából én sem, de a mai éjszaka döntő fontosságú a számodra. Elment, de visszatért. És megfordult a szél. Rám nézett pillanatra, aztán bemasírozott a szobába. Követtem, és leültem az ismerős díványra. Szókratész nagyon csendesen ült, puha, barna székében, tekintetét rám szegezte. Megszólalt. Hangja olyan erős volt, hogy biztosan áthatolt volna bármilyen falon, és mégis olyan lágy, hogy elbírta volna a legenyhébb márciusi szellő. Valamit meg kell tennem most. Ne félj! Felállt. Szókratész, halálra rémítesz! Hebegtem mérgesen, hátrafelé csúsztam a kanapén, amit lassan közelített felém, lopakodva, mint a prédájára támadó tigris. Kinézett az ablakon, hogy senki sem jönne, aztán letérdelt előttem, és lágyan megszólalt. Dan, emlékszel, amikor azt mondom, hogy először meg kell változtatnod a gondolkodásodat ahhoz, hogy a harcos útját megpillanthast? Igen, de igazán nem hiszem, hogy... Ne félj, ismételte meg. Nyugtasd meg magad, Konfúciusz egyik mondásával, folytatta mosolyogva. Csak a legbölcsebb és az ostoba nem változik. Miközben ezt mondta, gyengéden, de határozottan a homlokomra tette a kezét. Egy pillanatig semmit nem észleltem. Aztán hirtelen egy egyre növekvő nyomást éreztem a fejemben. Hangos zúgást, aztán olyan hangot hallottam, amellyet a partra törő hullámok adnak. Csengettyűk hangját hallottam, és úgy éreztem, szétrobban a fejem. Ekkor pillantottam meg a fényt, és az elmém felrobbant ebben a fényességben. Valami haldoklott bennem, ezt bizonyosan éreztem, valami más, pedig éppen megszületőben volt. Ezután mindent elnyelt a fény. A díványon fekve tértem magamhoz. Szókratész gyengéden megrázott, és megkínált egy csésze teával. Mi történt velem?
Mondjuk, hogy manipuláltam az energiáidat, és megnyitottam néhány új áramkört. A tűzijáték, amit láttál, nem volt más, mint az agyad élvezkedése az energiafürdőben. Az eredmény az, hogy megszabadultál a tudás egész életre szóló illúziójától. Mostantól fogva a közönséges tudás nem elégít ki, attól tartok. Ezt nem értem. Majd megérted, mondta, de nem mosolygott. Nagyon fáradt voltam. Csendben kortyoltam a teámat. Azután kimentettem magam, felvettem a pulóveremet és hazamentem, mint egy alvajáró. Másnap számtalan órán volt, számtalan professzorral, akiknek a gagyogása semmiféle értelemmel vagy jelentőséggel nem bírt számomra. Történelemből Watson mesélt arról, hogy Churchill politikai megérzései mennyiben befolyásolták a háborút. Abba hagytam a jegyzetelést. Túlságosan lefoglalt a terem színeinek és szerkezetének befogadása, a körülöttem ülő emberek energiájának érzékelése. A professzor beszédének hangjai sokkal érdekesebbnek tűntek, mint az általuk hordozott koncepciók. Szókratész, mit tettél velem? Soha nem fogok eljutni a döntőkig. Éppen kifelé sétáltam a teremből, a szőnyeg csomózott anyagában gyönyörködve, amikor ismerős hangot hallottam meg. Hello, Danny, napok óta nem láttalak. Minden este hívtalak, de soha nem voltál otthon. Bujkáltál valahol? Ó, szia, Suzy, örülök, hogy újra látlak. Tanulnom kellett. Szavai táncoltak a levegőben. Alig értettem őket, de érzékeltem, mi megy végbe a lelkében. Meg volt bántva, és kicsit féltékeny volt. Az arca azonban ragyogott, mint mindig. Szívesen beszélgetnék még veled, Suzy, de éppen a tornacsarnokba indultam. Persze, elfelejtettem. Éreztem, hogy csalódott. Nos akkor, látlak nem sokára, nem igaz? Persze. Watson előadása fantasztikus volt, nem? Imádom, amikor Churchill életéről van szó. Annyira izgalmas. Hát igen, hatalmas előadás volt. Na jó, Danny, akkor szia. Szia. Elfordultam, és eszembe jutott, mit mondott Szókratész félénkségemről és bizonytalanságomról. Talán igaza volt. Nem bántam valami könnyen az emberekkel, soha nem voltam benne biztos, mint mondjak nekik. Délután a tornateremben azonban igazán tudtam, mit csináljak. Életre keltem, és teljes gőzre kapcsoltam az energiáimat. Játszottam, pörögtem, ugrottam, bohóc voltam, bűvész, csimpánz. Ez volt az egyik legjobb napom. Az agyam tökéletesen tiszta volt. Pontosan tudtam, hogy amiben belekezdek, hogyan hajtsam végre. A testem laza volt, ruganyos, gyors és könnyű. Ugrálás közben felfedeztem a másfélszeres hátraszaltót félcsavarral a végén. A felső rúdó pedig duplát ugrottam teljes csavarral, mindkettőt elsőként az államokban. Néhány nappal később a csapat elrepült Oregonba a területi bajnokságra. Megnyertük a versenyt, aztán hazatértünk. Olyan volt az egész, mint egy álom, harson a szóval, a dicsőséggel, de a gyötrő gondolatoktól nem menekülhettem. Végig gondoltam a fénykitörés éjszakája óta átélt eseményeket. Valami biztosan történt, hogy a Szókratész megjósolta, de ez valami rémisztő dolog volt, és én úgy éreztem, egyáltalán nem tetszik nekem. Talán Szókratész nem is az, aminek látszik, talán agyafúrtabb, gonoszabb, mint gondoltam. Amikor azonban a világos irodájának küszöbét átléptem, és megláttam lelkes mosolyát, a kételjeim szétoszlottak. Amint leültem, Szókratész így szólt. Készen állsz egy utazásra? Egy utazásra? Visszhangoztam. Igen, egy utazásra. Egy vándorlásra. Egy vakációra. Egy kalandra. Kösz, nem vagyok úgy öltözve. Bolondság, kiáltott olyan hangosan, mindketten körülnéztünk, nem hallotta meg egy járókelő. Sütött hangosan, ne olyan hangosan, mindenkit felébresztesz. Beszédességét kihasználva hirtelen kibögtem. Szókratész, az életemnek már nincsen értelme. Semmi nem működik, ha csak nem a tornateremben vagyok. Nem arról volt szó, hogy jobbá teszed a számomra a dolgokat. Azt hittem egy tanítónak, ez a dolga. Beszélni kezdett, de félbeszakítottam. És még valami. Én mindig azt hittem, hogy magunknak kell megtalálnunk a helyes életet. Senki sem mondhatja meg a másiknak, hogyan kell élni. Szókratész tenyerével a homlokára csapott, és rezignáltan felfelé nézett. Én a te utadnak a része vagyok, pávián, és nem mondhatod, hogy a bölcsőből loptalak ki, és bezártalak ide. Akkor mész el, amikor akarsz. Az ajtóhoz ment és kinyitotta. Ekkor egy fekete limuzin hajtott be az állomásra, és Szókratész megjátszott brit akcentussal így szólt. Az autója készen áll, uram. Zavarodottságomban tényleg azt hittem, hogy ezzel a limuzinnal indulunk el az útra. Miért is ne? Így megzavarodva egyenesen a limuzinhoz mentem, és elkezdtem bemászni a hátsó ülésre. Azon találtam magam, hogy apró ember ráncos öreg arcába bámulok, aki egy körülbelül 16 éves lányt átkorolva ült. Talán Berkeley utcán szedte össze, úgy nézett rám, mint egy gonosz tyík.
Szókratész a pulóverem hátuljánál fogva megragadott és kiráncigált az autóból. Miközben becsukta az ajtót, így mentegöződött. Bocsássanak meg az én fiatal barátomnak, még soha nem ült ilyen szép autóba, és elragadtatta magát. Nem igaz, Palikám? Ostobán bojtottam. Mi folyik itt? Suttogtam dühötten a szám sarkából. Szókratész azonban már mosta az ablakokat. Amikor az ajtó elhúzódott, elpirultam szégyenemben. Miért nem fogtál vissza, Szókratész? Hogy őszinte legyek, elég mulatságos volt az egész. Nem is tudtam, ennyire naív is tudsz lenni. Ott álltunk az éjszaka közepén, egymásra merevedve. Szókratész vigyorgott, miközben én összeszorítottam a fogaimat, és elkezdtem dűbe gurulni. Hát teljesen elegem van abból, hogy állandóan a hülyét játszom melletted. Kiáltottam. Nos, be kell látnod, olyan buzgón gyakoroltad már ezt a szerepet, hogy majdnem tökéletességig vitted. Megpörültem magam körül, belerúgtam a kukába, és visszacsörtettem az irodába. Aztán eszembe jutott valami. Miért neveztél Palinak az előbb? A Pali madár rövidítése, mondtam, miközben elment mellettem. Rendben van, a francba vele, mondtam, miközben utána szaladtam az irodába. Utazzunk el. Bármit is adsz nekem, elfogadom. No csak, ez egy új oldalad, a bátor Danny. Bátor vagy sem, de nem elveszett. Most mondd meg, merre tartunk? Merre tartok én? Nekem kéne irányítani a dolgaimat, nem neked. Szókratész mély lélegzetet vett. Dan, mindent nem mondhatok meg. A harcos útjának nagy része bonyolult és láthatatlan a beavatatlan számára. Egyelőre azt mutatom meg neked, hogy milyen nem egy harcos. Azáltal megmutattam neked, milyen az elméd. Ezt hamarosan meg fogod érteni, ezért egy utazásra kell, hogy elvigyelek. Gyere velem! A szerszámos állványok mögött megbújó zugba vezetett, amelyet korábban nem vettem észre. A zugban egy szürke szín dominált. Felkavarodott a gyomrom. Ülj le, mondta kedvesen. Addig nem, amíg el nem magyarázott, hogy mi ez az egész. Összefontam a karomat a mellemen. Most rajta volt a sor, hogy kitörjön. Én harcos vagyok, te viszont egy pávián. A francot sem magyarázok neked. Most fogd be a szádat és ülj le, vagy menj vissza a stadionok rivalda fényébe, és felejtsd el, hogy valaha is megismertél engem. Nem viccelsz, ugye? Nem viccelek. Egy pillanatig tétováztam, aztán leültem. Szókratész benyúlt egy fiókba, kihúzott néhány hosszú pamut darabot, és a székhez kezdett kötözni. Most mit fogsz tenni? Megkínzol? Kérdeztem félig tréfásan. Nem, de most kérlek, maradj csöndben, mondta. Az utolsó szalagot a derekam és a szék köré tekerve, mint egy biztonsági övet a repülőgépen. Repülni fogunk? Szok. Úgy is mondhatjuk, válaszolta elém térdelve. Kezébe vette a fejemet, és a hüvelykujjait a szemgöldöröm felső csontjaira helyezte. Csattogtak a fogaim. Kínzó vizelési inger jött rám, de a következő másodpercben elfelejtettem az egészet. Úgy véltem, hallom a hangját, de nem értettem, mit mond. Túl messziről jött. Egy kék ködbe burkolt folyosón mentünk végig. A lábaim mozogtak, de nem éreztem a földet. Óriási fák vettek körül. Azután épületek kialakultak át, az épületekből sziklatömbök lettek, és egy meredek kanyonban másztunk fel, mely egy sima szikla szélévé változott. A köd kitisztult, a levegő fagyos lett. Zöld felhők függtek felettünk mérföldeken keresztül, a narancssággal réggel találkoztak a horizonton. Reszkedtem. Mondani akartam valamit Szókratésznak, de a hangom elfolytva tört elő. Már nem tudtam uralkodni a remegésemen. Szókratész a hasamra tette a kezét. Nagyon meleg volt. Csodálatosan megnyugtató hatást tett. Ellazultam, erősen megfogta a karomat, erősített a szórájtásán, és előrevetődött a világ széléről, magába rádva engem is. A felhők váratlanul eltűntek, egy fedett stadion gerendáin csüngtünk, és veszélyesen himbálóztunk, magasan a talaj fölött, mint két részeg pók. Hopp, mondta Szok, kicsit elszámítottuk magunkat. Mi a fene? Üvöltöttem, miközben biztosabb fogást kerestem. Fellendítettem magam, és egy gerendán feküdtem pihegve, kezeimet és lábaimat köré fontam. Szókratész könnyedén letelepedett elém a gerendára. Észrevettem, hogy korához képest milyen könnyen mozog. Hé, oda nézz, mutatta lefelé. Ez egy torna verseny. Szókratész, te bolond vagy. Én bolond vagyok. Nézd csak kül a gerendán mellettem. Hogy szállunk le innen? Természetesen ugyanúgy, ahogy feljöttünk. És hogy jöttünk fel? Nem tudom pontosan. Az első sorban akartam helyet szerezni, de attól tartok, mindet eladták. Metsző hangon felnevettem. Az egész olyan nevetséges volt. Szok a számra csapott. Elvette a kezét. Ez hiba volt.
Ha, hangosan nevettem, de aztán megint befogta a számat. Megnyugodtam, teljesen kergének éreztem magam, és kuncogni kezdtem. Élesen suttogott. Ez egy valóságos utazás. Valóságosabb, mint a mindennapi életednek ébren töltött álmai. Figyelj oda! Ekkor már megragadta a figyelmemet az alattunk látható kép, ebből a magasságból a közönség színes pontok tömegévé vált össze, fénylő, fodrozódó, pointilista festményé. Egy felemelt színpadot pillantottam meg az aréna közepén, 4 élénkék talajszőnyeggel, amelyeket különféle tornaszerek vettek körül. A látványtól összerándult a gyomrom, a szokásos verseny előtt idegességet éltem át. Szókratész egy kis hátizsákba nyúlt. Honnan került ez oda? És egy távcsövet nyújtott nekem, amikor az egyik versenyzőnő lépett ki a talajra. A magányos tornászra nyitottam a távcsövet, és láttam, hogy szovjet, tehát egy nemzetközi versenyt figyelünk valonnan. Miközben a felemás korláthoz ment, észrevettem, hogy hallom, amit magába beszél. Biztos fantasztikus az akusztika, gondoltam, de aztán láttam, hogy nem mozognak az ajkai. Hirtelen a nézők felé fordítottam a távcsövet, és sok hang együttes morálását hallottam, pedig csendben ültek. Aztán rájöttem, mi történik. Valahogyan a gondolataiban olvasok. Újra visszafordítottam a távcsövet a tornásznő felé. A nyelvi akadály ellenére értettem a gondolatait. Erős legyél, kész. Láttam, ahogy fejben végigment a gyakorlatán. Aztán egy férfit figyeltem a közönségbe, aki fehér sporttrikót viselt, és éppen szexuális gondolatokat forgatott a fejében. Az egyik kelet-német versenyzővel kapcsolatban. Egy másik férfi látóan edző, egy nővel volt elfoglalva, aki a gyakorlatára készülődött. Egy nő a nézők közül szintén őt figyelte, és arra gondolt, gyönyörű lány. Tavaly nagyot esett. Remélem most megcsinálja. Észrevettem, hogy nem szavakat fogok fel, hanem érzéseket. Olykor csendeseket és nehezen kivehetőeket, olykor hangosakat és tisztákat. Ezért értettem meg az oroszt, a németet és a bármit. Valami mást is észrevettem. Amikor a szovjet tornász a gyakorlatát csinálja, elméje teljesen nyugodt volt. Amikor pedig befejezte és visszament a székéhez, újra beindult. Ugyanez volt a helyzet a gyűrűn függő kelet-német tornásszal és a nyújtón dolgozó amerikaival. Észrevettem, hogy a legjobbaknak volt a legnyugodtabb elméjük az igazság pillanatában. Az egyik kelet-német fickót egy zaj zavarta meg, miközben a korláton kézfenntartásból kézfenntartásba lendült. Éreztem, hogy elméje megfigyel a zajra. Micsoda? Gondolatás közben elhibázta az utolsó szaltóját. Mint egy telepatikus voyeur, belestem a nézők elmébe. Éhes vagyok. El kell érnem a 11 órás gépet, vagy a Düsseldorfi terveknek lőttek. Éhes vagyok. De miért a tornászt elkezdte a gyakorlatát, a nézők gondolatai is lenyugodtak. Most jöttem csak rá, miért szeretem annyira a tornát. Áldott pihenés menedékét nyújtotta zajos elmémtől. Amikor lengtem és szaltóztam, semmi más nem számított. Amikor aktív volt a testem, az elmém a csend pillanatait élvezhette. A közönség mentális zaja kezdett idegesítő lenni, mint egy túl hangosan szóló magnetofon. Leeresztettem a távcsövet, és hagytam, hadd csüngjön. Csak hogy elfelejtettem a szíját a nyakamba akasztani, úgy, hogy én is majdnem leestem a gerendáról, miközben megpróbáltam egyenesen a talajszőnyeg és a rajta gyakorlatát végző nő felé zuhanó távcsövet elkapni. Szok, suttottam megriadva. Ő nyugodtan ült. Lenéztem, milyen kárt okoztam, ám a távcső eltűnt. Szókratész elvigyorodott. A dolgok más törvényeknek engedelmeskednek, amikor velem utazol. Szókratész eltűnt, én pedig repültem az űrön keresztül, ám nem lefelé, hanem felfelé. Homályosan éreztem, hogy hátrafelé megyek egy szikla szélétől, le a kanyomba, aztán pedig a ködbe, mint egy őrült, hátrafelé lejátszott film szereplője. Szókratész nedves ruhával törölgette az arcomat. Még mindig meg voltam kötözve. Belesüppettem a székbe. Nos, kérdezte, látod az utazástól, mindig szélesebb lesz az ember látóköre. Mondhatjuk, de mi lenne, ha kioldoznál? Még nem, válaszoltam, miközben újra a fejem felé nyúlt. Ne, várj, mondtam, még mielőtt kialudtak a fények, és a felerősödött üvöltő szél az űrbe repített engem. Én magam voltam a szél, de a szemeim és füleim voltak. Messzire és széles körbe láttam és hallottam. India keleti partjainál fújtam, a bengáli öbölnél, egy elfoglalt mosónő mellett. Hongkongban egy finom textíliát árulósító férfi körül örvény lettem, aki hangosan alkudozott egy vásárlóval. Átszáguldottam São Paulo utcáin, a tűző trópusi napon röplabdázó német turisták testén felszárítottam az izzadtságot. Minden országban jártam. Végigviharzottam Kínán és Mongólián, és a Szovjetunió hatalmas gazdag földjén.
Átfújtam Ausztria völgyein és alpesi rétjein, áthatoltam a hideg norvég fjordokon, és felkavartam a párizsi Rue Pigalle szemetét. Az egyik pillanatban Texason átnyeső forgószél voltam, a másikban gyenge fuvallat, amely egy öngyilkosságot fordolgató fiatal lány haját simogatja az Ohio-beli kantonban. Mindenféle érzelemmel találkoztam, meghallottam a kínból fakadó sikolyokat és a hahotákat. Minden, ami emberi, nyitva volt számomra. Mindent éreztem és értettem egyszerre. A világ elmékkel volt benépesítve, melyek mindenféle szélnél gyorsabban örvénylettek, menedéket és szabadulást keresve a változás kényszere elől, élet és halál dilemmája elől. Célt, biztonságot, örömöt keresve, megkísérve, hogy értelmet adjanak a rejtének. Az emberek mindössze kavargó, elkeseredett keresésben éltek. A valóság soha nem felelt meg az álmaiknak, pedig a boldogság ott volt a közelükben, ott, ahol soha nem keresték. És mindennek a forrása az emberi elme volt. Szókratész levette rólam a textilcsíkokat, amelyekkel oda kötözött a székhez. A garázs ablakán keresztül szemembe sütött a nap, a szemembe, amely annyi mindent látott, és megtöltötte könnyekkel. Szókratész betámogatott az irodába. Közel reszketve feküdtem a díványon, rájöttem, nem vagyok többé a naív, csak magával törődő ifjonc, aki a szürke karos székében reszketve ült néhány perccel, órával vagy nappal azelőtt. Nagyon öregnek éreztem magam. Láttam a világban uralkodó szenvedést, az emberi elmét, majdnem elsírtam magam a megvigasztalhatatlan szomorúságomban. Úgy éreztem, nincs menekvés. Szókratész ugyanakkor kedélyes volt. Na, most már nincs több időnk a játszadozásra. Mindjárt vége a műszakomnak. Miért nem csoszogsz most haza, és alszol egyet? Kölyök. Feltápászkodtam, és felvettem a jackimet, de rossz helyre dugtam a karom. Miközben kiszabadítottam magam, fáradtan megkezdtem. Szókratész, minek kötöztél le? Úgy látom, a kérdezősködéshez sohasem vagy gyenge. Azért kötöztelek le, hogy ne essél le a székről, amikor Pán Pétert játszva csapkodsz. Valóban repültem. Úgy éreztem, megint lehuppantam a székre. Egyelőre mondjuk azt, hogy ez a képzelt repülése volt. Hipnotizáltál, vagy mi? Nem úgy, ahogy gondolod. Bizonyosan nem olyan mértékben, amennyire a saját zavarodott mentális folyamatait hipnotizáltak. Nevetett, felvette a hátizsákját. Hol láttam én már ezt? És indulni készült. Mindössze a számos párhuzamos valóság egyikébe vittelek el, hogy szórakozz és okulj belőle. Hogyan? Ez egy kissé bonyolult. Miért nem hagyjuk máskorra? Szókratész ásított és nyújtózkodott egyet, mint egy macska. Ahogy kibotorkáltam az ajtón, hátam mögött Szókratész hangját hallottam. Aludj jól. Számíts egy kis meglepetésre, amikor felébredsz. Kérlek, ne legyen több meglepetés. Mogyogtam, és szédelegve hazafelé indultam. Homályosan emlékszem, hogy belezuhantam az ágyamba, aztán minden elsötétült. A kék fiókos szekrényem álló ébresztőóra hangos ketyegésére ébredtem. Csak hogy nekem nem volt órám, a kék fiókos szekrényem sem, és vastag vattapapalonom sem volt, amelyet a lábaimnál egy csomóba találtam. Ekkor észrevette, hogy lábak sem az enyém. Túl kicsik, gondoltam. A napsugarak beömlöttek az idegen ablakon. Hol vagyok és ki vagyok én? Hirtelen gyorsan elmosódó emlékkép merült fel bennem, de hamar eltűnt. Apró lábaim lerúgták a maradék takarót, és kiugrottam az ágyból, éppen amikor anyu elkiáltotta magát. Danny, ideje felkelni, kicsim. 1952. február 22-e volt, a 6. születésnapom. A pizsamámat ledobtam a földre, aztán berúgtam az ágy alá, és a Lone Ranger alsónadrágomban a földszintre szaladtam. Néhány örömmel megérkeznek a barátaim az ajándékokkal, megesszük a tortát és a fagyit, és nagyszerűen fogunk szórakozni. De az összes zsúrdekorációt kidobtuk, és mindenki elment, kedvtelenül játszadoztam az új játékaimmal. Unatkoztam, fáradt voltam, és fájt a hasam. Becsuktam a szemem, és álomba szenderültem. Úgy éreztem, minden nap úgy telik el, mint a következő. 5 napig iskola, aztán hétvége, iskola, hétvége, nyár, ősz, tél és tavasz. Az évek múltak, és nem sok azután én voltam az egyik legjobb Los Angeles-i gimnazista tornász. A tornateremben az élet izgalmas volt, de azon kívül csupa csalódás az egész. Az a néhány pillanat, amiben jól éreztem magam, a trambulinon való ugrándozáshoz, vagy a Wellington hátsó ülésén Phyllis-szel első göndörhajó barátnőmmel való édelgéshez kapcsolódott. Egy nap Harold Fry edző felhívott a California Beckerley-ből, és felajánlotta egy egyetemi ösztöndíjat. Alig vártam, hogy a partvidékre érkezzek, az új élet helyszínére. Phyllis persze nem osztotta a lelkesedésemet. Veszekedni kezdtünk a távozásommal kapcsolatban, és végül szakítottunk.
Rosszul éreztem magam, de az egyetemi terveim megvigasztaltak. Biztos voltam benne, hamarosan elkezdődik az élet. Az egyetemi évek gyorsan teltek, dicsőséget hoztak a tornában, de nem sok magas pontszámot más téren. Negyed évben, közvetlen az olimpiai tornasejtezők előtt feleségül vettem Suzit. Beckerleyben maradtunk, hogy együtt tudjuk edzeni a csapattal. Olyan elfoglalt voltam, nem sok időm és energiám maradt új feleségemre. Az első selejtezőket az UCL-án tartották. Amikor a pontjaimat összeszámolták, hatalmas boldogság. Bekerültem a csapatba. Az olimpián azonban nem szerepeltem olyan jól, mint vártam. Hazatértem, és szinte névtelenségre süllyedtem. Megszületett a fiam, és növekvő felelősségérzetet és nyomást kezdtem érezni. Életbiztosítási ügynöki állást találtam, és ez a munka kitöltötte napjaim és éjszakáim nagy részét. Mintha soha nem lett volna időm a családomra. Egy év alatt Suzy és én külön költöztünk, végül pedig elvált tőlem. Az újrakezdés ideje, gondoltam szomorúan. Egy nap belenéztem a tükörbe, és rádöbbentem, hogy 40 év telt el. Öreg ember voltam. Hova tűnt az életem? A pszichiáterem segítségével leküzdöttem az alkohol problémámat. Volt pénzem, voltak házaim és nőim, de most már semmim nincs. Magányos voltam. Késő éjszaka feküdtem az ágyammal, és azon tűnődtem, hol lehet a fiam. Már évek óta nem láttam. Suzyra gondoltam, és a barátaimra a régi szép időkből. Ekkoriban napjaimat a kedvenc szintaszékemben, bort szapogatva, a tévét nézve, a régi szép időkön gondolkodva töltöttem. Figyeltem a ház előtt játszó gyerekeket. Úgy éreztem, jó életem volt. Mindent megkaptam, amire vágytam. Miért nem vagyok boldog? Egyszer az egyik gyerek, aki a füvön játszott, feljött a verandára. Barátságos kisfiú mosolyogva megkérdezte, hány éves vagyok. 200, feleltem. Nem igaz, mondta kuncogva csípőretett kézzel. Én is elnevettem magam, amit a csúnya kölgés jött rám, és Mary, csinos, ügyes fiatal ápolónő meg kellett kérje a kisfiút, menjen el. Miután Mary segítségével visszanyertem a lélegzetem, lihegve megkértem. Egyedül hagyna egy kicsit? Természetesen, Mr. Millman. Nem néztem, hogy elsétált, pedig akkoriban ez volt az egyik örömem, amit még maradt az életemben. Egyedül ültem. Úgy tűnt, mint az egész életemben egyedül lettem volna. Hátradőltem a hintaszékbe, és lélegeztem. Ez volt az egyetlen örömöm, és nem sokára ez is elmúlik. Hangtalanul, keserűen sírtam. A pokolba, gondoltam. Miért kellett a házasságomnak tönkre mennie? Miért kellett volna másképp csinálnom a dolgokat? Hogy kellett volna élnem valójában? Hirtelen rettenetes makacs félelmet éreztem, a legrosszabbat életembe. Lehet, hogy elmulasztottam valami nagyon fontosat, valamit, ami mindent mássá tett volna. Nem, ez lehetetlen. Biztosítottam magam. Hangosan elsoroltam minden eredményemet, de a félelem maradt. Lassan felálltam a dombtetőn álló házam verandájára, lenéztem a városra, és elgondolkoztam. Hova tűnt az életem? Mire volt való? Lehet, hogy mindenki? A szívem, a karom, a fájdalom. Megpróbáltam kiáltani, de nem kaptam levegőt. Ujjaim elfehéredtek, hogy reszketve szorítottam a korlátot. Ezen a testem jéggé változott, a szívem pedig kővé. Visszazuhantam a székbe, a fejem előre csuklott. A fájdalom hirtelen elmúlt, és soha nem látott fények jelentek meg előttem, soha nem hallott hangokat hallottam. Látomások lebegtek szemem előtt. Te vagy a Suzy, szólt meg egy távoli hang az agyamba. Végül minden látványos hang egyetlen fényponttá sűrűsödött össze, majd eltűnt. Megtaláltam az egyetlen békét, amelyet valaha is ismertem. Egy harcos nevetését hallottam. Sokkos állapotban felültem, az évek visszaömlöttek belém. Saját ágyamban voltam, a lakásomban, a kaliforniai Berkeleyben. Még mindig az egyetemen voltam, és a kvarcórám délután 6 óra 25-öt mutatott. Átaludtam az óráimat és az edzésemet. Kiugrottam az ágyból, és a tükörben néztem, megérintettem még mindig fiatalos arcomat, és reszkedtem a megkönnyebbüléstől. Az egész csak álom volt. Egy egész életút egyetlen álomban. Szókratész kis meglepetése. Ültem a lakásomban, és gondokkal küszködve kibámultam az ablakon. Az álmom kivételes módon életszerű volt. Valójában a múlt tökéletesen pontos volt, még azok a részletek is, melyeket már elfelejtettem. Szókratész azt mondta, hogy ezek a valóságos utazások. Lehetséges, hogy ez az utazás a jövőmet is megjósolta. 9 óra 50-kor az állomásra siettem, és összetalálkoztam az éppen érkező Szókratésszal. Amint belépett, és a nappali benzinkutas elment, megkérdeztem tőle. Rendben, Szókratész. Mi történt? Jobban tudod te azt, mint én. A te életed volt, nem az enyém. Istennek hála. De Szókratész, könyörgöm, kinyújtottam érte a kezem. Tényleg ilyen lesz az életem? Mert ha igen, akkor semmi értelme annak, hogy leéljem.
Nagyon lassan és kedvesen válaszolt, mint mindig, amikor olyasmit mondott, amire azt akarta, hogy különösen figyeljek oda rá. Ahogyan a múltunkat sokféleképpen magyarázhatjuk, és a jelenünket számtalan módon megváltoztathatjuk, különféle lehetséges jövők állnak előttünk. Amit álmodban láttál, az az igen valószínű jövő volt, amely felé tartanál, ha nem találkoztál volna velem. Úgy érted, hogyha azon az éjszakán úgy döntök, hogy nem állok meg a benzinkútnál, akkor ez az álom lenne a jövőm? Nagyon valószínű, sőt még mindig lehetséges, de választhatsz, és megváltoztathatod a jelenlegi körülményeidet, megváltoztathatod a jövődet. Szókratész teát készített, és finoman letette mellém a pökrémet. Mozdulatai kecsesek és kimódoltak voltak. Szókratész, szóltam. Nem tudom, mit kezdjek ezzel az egésszel. Az életem az elmúlt hónapokban olyan volt, mint egy képtelen regény. Érted, mire gondolok? Néha azt kívánom, bár visszatérhetnék a normális életbe. Ez a titkos élet itt veled. Ezek az álmok és az utazások nagyon megviseltek. Szókratész mély lélegzetet vett. Valami nagyon fontosat készült mondani. Dan, növelni fogom a veled szembeni követelményeimet, amint készen állsz rá. Biztosíthatlak, hogy majd el akarod hagyni azt az életet, amit ismersz, és olyan alternatívákat fogsz választani, amelyek vonzóbbnak, kellemesebbnek, normálisabbnak tűnnek, de egyelőre nagyobb hiba volna azt tenni, mint gondolnád. De látom, milyen értékes az, amit mutatsz nekem. Lehet, hogy így van, de még mindig bámulatos képességed van, hogy becsapd magad. Ezért volt szükség arra, hogy megálmod az életedet. Emlékezz erre, amikor vágyat érzel, elszaladj, és az illúzióidat kergest. Ne aggódj miattam, Szókratész. Megbirkózom a dologgal. Ha akkor tudom, mi vár rám, befogtam volna a szám. A márciusi szelek kezdtek lenyugodni. Színes, tavaszi virágok illata töltötte be a levegőt, még a zuhanyozóban is éreztem, ahol egy kimerítő edzés után éppen a verejtéket és a fájdalmat mostam le a testemről. Gyorsan felöltöztem és leszögdécseltem a Harmon tornaterem hátsó lépcsőin, és megpillantottam az Edwards Field feletti égen a nap utolsó sugaraitól elömlő narancssárga fényeket. A hűvös levegő felfrissített. Nyugodtnak, a világgal megbékéltnek éreztem magam, a belváros felé baktattam, hogy bekapjak egy sajtburgert a UC moziba menet. Az a példa a Nagy menekülés című izgalmas filmet adták, amely brit és amerikai hadifoglyok bátor szökéséről szólt. Amikor vége lett a filmnek, a University Avenue-n kocogtam végig a kampusz felé, melyről a Statek felé letérve a benzinkút irányába vettem az utam. Nem sokkal azután egy Szókratész munkába állt, megérkeztem. Aznap éjjel nagyon nagy volt a forgalom, úgyhogy éjfél utánig segítettem neki. Ekkor bementünk az irodába, kezet mostunk, és Szókratész azzal lepett meg, hogy kínai vacsora készítésbe fogott, és belekezdett tanításának egy új szakaszába. A dolog azzal kezdődött, hogy a nagy menekülésről meséltem neki. Izgalmas filmnek tűnik, mondta, miközben kezdte kikapakolni a zacskó friss zöldséget, melyet behozott. És illik is a helyzetedhez. Hogy? Neked is a menekülésre van szükséged, Dan. Saját illúzióid fogja vagy. Az önmagadról és a világról alkotott illúzióké, hogy kiszabadítsd magad, nagyobb bátorságra és erőre lesz szükséged, mint bármilyen mozihősnek. Aznap például jól éreztem magam, hogy egyáltalán nem tudtam komolyan venni Szókratészt. Nem érzem, hogy börtönben lennék, legfeljebb olyankor, amikor egy székhez kötözöl. Mosni kezdte a zöldségeket. A vízcsapogás hangja mellett megjegyezte. Nem látod a börtönödet, mert a rácsai láthatatlanok. Feladatom része, hogy megmutassam kínos helyzetedet, és remélem ez lesz életed legkiábrándítóbb élménye. Köszönöm, barátom, mondtam, megütközve rossz akaratán. Nem hiszem, hogy megértettél. Egy fehér répagyökérrel rámutatott, aztán belevagdosta a tálba. Az, hogy kiábrándítalak, a legnagyobb ajándék, amit adhatok. Mivel te kedveled az ábrándokat, úgy érzed, hogy ez valami negatív dolog. Együtt érzen, azt mondod a barátodnak, milyen kiábrándító élmény lehetett. Pedig együtt kellene megünnepelned vele. A kiábrándulás ugyanis szó szerint azt jelenti megszabadulás az ábrándoktól. Te azonban ragaszkodsz az ábrándjaidhoz. A tényekhez, mondtam provokálóan. Tényekhez, lökte félre a tofut, amit éppen szeltelt. Dan, te szenvedsz, alapvetően nem élvezed az életet. A szórakozásaid, játékos ügyeid, sőt még a torna is csak arra valók, hogy eltereljék a figyelmedet a benned bujkáló félelemérzettől. Várj egy percet, Szókratész, mondta mindjárt után. Azt akarod mondani, hogy a torna, a szex és a filmek rossz dolgok?
Önmagukban vége nem azok, de te függsz ezektől, és nem szórakozásként használod őket. Arra jók neked, hogy eltereljenek attól, amit tudnod, hogy meg kellene tenned a szabadulástól. Várj, Szókratész, ezek nem tények. De igen, és tökéletesen igazolhatóak akkor is, ha azt te még nem látod, Dan. A te eredményért és élvezetért indított kutatásod során elkerülöd szenvedésed alapvető forrását. Szóval te így látod, igaz? Vágtam vissza élesen. Képtelen voltam úgy válaszolni, ne derüljön ki hangomból az ellentmondás. Éppenséggel nem ezt akartad hallani, ugye? Hát nem kifejezetten. Érdekes elképzelés, de nem hiszem, hogy illik rám. Ennyi az egész. Miért nem mondasz valami bíztatóbbat? Na persze, mondta, felvette a zöldségét, és újra vagdosni kezdett. Az az igazság, Dan, hogy csodálatos az életed, és egyáltalán nem szenvedsz. Szemsűszséged rám, már is harcos vagy. Ez hogy tetszik? Mindjárt jobb, nevettem, és hangulatom azonnal felderült, de tudtam, hogy ez nem igaz. Az igazság valahol középen van, nem gondolod? Szókratész nem emelte fel a fejét a zöldségekről, miközben így szólt. Úgy gondolom, hogy ez középen az én perspektívában nézve maga a pokol. Védekezem, megkezdtem. Én vagyok az egyetlen idióta, vagy arra specializálódtál, hogy a lelki nyomorékokkal dolgoz. Mondhatjuk így is, mosolygottuk, ezzel a szezámolajat öntött egy kínai serpenyőbe, és a forró platinra tette melegedni. De az emberiség nagy része osztozik a te nyomorúságodban. Miféle nyomorúság ez? Azt hittem, már elmagyaráztam, mondta türelmesen. Ha nem kapod meg, amit akarsz, szenvedsz. Ha megkapod, amit nem akarsz, szenvedsz. Sőt, ha pontosan azt kapod, amit akarsz, akkor is szenvedsz, mert nem tarthatod meg örökké az elméd, a te nyomorúságod. Meg akarsz szabadulni a változásoktól, a fájdalomtól, élet és halál kötöttségeitől, de a változás törvény, és semmiféle tettetéssel nem lehet megváltoztatni ennek a valóságát. Szókratész, igazán lelombozó tudsz lenni, tudod? Azt hiszem, már nem is vagyok éhes. Ha az élet nem más, mint szenvedés, akkor mire jó az egész? Az élet nem szenvedés, de te végig szenveded, és nem élvezheted, ha csak meg nem szabadítod az elmédet a kötöttségektől, és nem kezdesz szabadon szárnyalni, bármi történjék is. Szókratész beledobta a zöldséget a rotyogó serpenyőbe, aztán megkeverte az egészet. Csodálatos illat terjedt szét az irodában. Minden haragom elszállt. Azt hiszem, visszatért az étvágyam. Szókratész nevetett, és szétosztotta a ropogós zöldségeket 2 tányérra, melyeket vacsoraasztalként szolgáló régasztalára tett. Apró adagokat véve az evőpálcikájára csendben nevett. Én körülbelül 30 másodperc alatt behabzsoltam a zöldségeket. Azt hiszem, tényleg éhes voltam. Miközben Szókratész befejezte a vacsoráját, megkérdeztem tőle. Szóval akkor hogyan lehet az elmét pozitívan használni? Felnézett a tányérjából. Sehogy. Azután nyugodtan újra az ételére koncentrált. Sehogy. Ez Szókratész, ez őrület, és az elme teremtményei, a könyvek, a könyvtárak, művészetek, a társadalmunk haladása, amelyet a brilliáns elmék hoztak létre. Szókratész vigyorogva letette evőpálcikáit. Brilliáns elmék nincsenek. Majd a tányérokat a mosogatóhoz vitte. Szókratész, ahelyett, hogy felelőtlen kijelentéseket tennél, magyarázd meg, amit mondasz. Szókratész kijött a fürdőszobából, 2 csillogó tányért tartva a kezében. Azt hiszem, az a leghelyesebb, ha néhány kifejezést pontosítok a számodra. Az elme, szó ugyanolyan megfoghatatlan, mint a szerelem. A megfelelő definíció a mindenkori tudatállapotottól függ. A következőképpen értsd ezt. Rendelkezel egy aggyal, amely irányítja a testet. Információt raktároz, és eljátszik ezekkel az információkkal. Az agy elvont folyamatait intellektusnak nevezzük. Sehol nem említettem az elmét. Az agy és az elme nem ugyanaz. Az agy valóságos, az elme nem az. Az elme az alapvető agyi folyamatok illuzórikus kinövése, olyan, mint egy tumor. Magába foglalja az összes véletlenszerű, irányíthatatlan gondolatot, mely tudattalanul felbukkan a tudatba. A tudatosság nem ugyanaz, mint az elme. A tudat sem az elme. A figyelem sem az elme. Az elme akadály. Az elme bajt okoz. Valamiféle evolúciós hiba az emberi lénybe, egy elsődleges gyengeség az emberi kísérletben. Nekem nincs szükségem az elmére. Csendben ültem, lassan lélegezve. Nem tudtam igazából, mit mondjak. Azért nem sokára előre töltek belem a szavak. Meg kell mondanom különös a nézőpontot, Szókratész. Nem vagyok biztos benne, hogy értem, amiről beszélsz, te komolynak tűnsz. Mosolyogva megvonta a vállát. Folytattam. Le kell vágnom a fejemet, hogy megszabaduljak az elmémtől.
Ez is egy lehetséges gyógymód, de nem kívánatos mellékhatásai is vannak. Az agy hasznos eszköz lehet. Képes telefonszámokra emlékezni, matematikai feladatokat megoldani, vagy költészetet létrehozni. Ilyen módon a test többi részét traktorként használja. De amikor valaki nem képes megszabadulni a matematikai problémától, vagy állandóan a telefonszámra gondol, vagy zavaró gondolatok és emlékek merülnek fel benne akarata ellenére, akkor nem az agya dolgozik, hanem az elméje irányítja őt. A traktor megvadul, mondta mosolyogva. Értem. Ahhoz, hogy igazán megértsd, meg kell figyelned önmagadat, hogy lásd, miről beszélek. Egy dühös gondolat buzog fel benned, amitől dühössé válsz. Ugyanígy működik ez a többi érzelemmel is. Kificamodott válaszok ezek ellenőrizhetetlen gondolataidra. A gondolataid pedig olyanok, mint a vadmajmok, ha megcsípi őket egy skorpió. Szókratész, úgy gondolom, túl sokat gondolkodsz. Csak azt akartam mondani, hogy tényleg szeretnék megváltozni. Ez jellemző rám, mindig nyitott voltam a változásokra. Ez az egyik legnagyobb illúziót. Szívesen változtattál az öltözködéseden és a frizurádon, cseréltél nőt, lakást vagy állást, nagyon készséges vagy, hogy bármit megváltoztass. Kivéve önmagadat, de változni fogsz. Vagy én segítek neked, de az idő nem mindig kíméletes, volt a bal jóslaton. Válasz. De először is vedd észre, hogy börtönben vagy. Azután megtervezhetjük a szökésedet. Ezután az asztalához vonult, fogott egy ceruzát, és elkezdte ellenőrizni a számlákat, mint egy elfoglalt adminisztrátor. Volt egy olyan határozott érzésem, hogy az este további részére el vagyok engedve. A következő néhány napon, amelyből hamarosan néhány hét lett, bebeszéltem magamnak, hogy túlságosan elfoglalt vagyok ahhoz, hogy beugorjak Szókratészhoz, de szavai ott zörögtek az elmémben, tartalmak befolyása alá kerültem. Egy kis jegyzetfüzetet kezdtem vezetni, amelyben leírtam napi gondolataimat, kivéve az edzések idejét, amikor a gondolataim elsőbséget adtak a cselekvésnek. 2 napon belül egy nagyobb jegyzetfüzetet kellett vennem, 1 hét múlva is az is tele lett. Megdöbbentett gondolatfolyamataim tömege és általános negatív jellege. Ez a gyakorlat tudatosította bennem elmém hangját. Felöstötte gondolataim hangját, amelyek korábban csak tudattalan értérzeneként voltak jelen. Abba hagytam az írást, de a gondolatok tovább zengtek a fejemben. Talán szok segíthetne nekem a hangerő beállításában. Elhatároztam, aznap éjjel meglátogatom. A garázsban találtam rá, éppen egy öreg Chevrolet motorját tisztította gőzzel. Éppen belekezdtem volna a mondókámban, egy fiatal nő, apró sötéthajú alak jelent meg az ajtóban. Még szok se hallottam meg, mikor bejött, ami igen szokatlan volt. Csak közvetlenül előlem vette észre a lányt, s tártkarokkal indult feléje. A lány odatáncolt hozzá, megölelték egymást, körbeforogtak a szobában. A következő néhány percben egymás szemébe néztek. Igen? Kérdezte Szókratész. Igen, felelte a lány. Meglehetősen bizarr volt. Fel nem volt más dolgom, jól megnéztem a lányt, ahárhányszor megpördült mellettem. Valamivel magasabb volt, 150 centinél izmos, mégis finom kecsesség árad belőle. Hosszú fekete haja konyba volt fogva, hátrafésülve tiszta fénylő arcából. Arcában legfeljebb a szeme volt, hatalmas és sötét szeme. Végül észrevették, hogy bámulom őket. Dan, ez itt Joy, mondta Szókratész. Rögtön megtetszett. Szemei ragyogtak édes, kissé, kópés mosolya fölött. A Joy a neved, vagy a hangulatod leírása? Kérdeztem jópofáskodva. Mind a kettő, felelte. Szókratészre nézett, a férfi bólintott, ekkor Joy átkarolt, kezei lágyan burkolták be a derekamat egy igen gyengéd ölelésben. Egyszerében 10-szer olyan energikusnak éreztem magam, mint valaha vidámnak, gyógyultnak, kipihennek és tökéletesen szerelmesnek. Joy rám nézett hatalmas fénylő szemeivel, az enyémek pedig üvegesek lettek. Az öreg Buddha berakott a facsarógépbe, nem igaz? Kérdezte gyengéden. Azt hiszem. Ébredj fel, Dan. Megéri a csavarás. Én tudom. Én voltam az első. Az ajkaim túl gyengék voltak ahhoz, hogy a részletek után érdeklődjek. Ezen kívül a lány Szókratészhoz fordult, és így szólt. Most megyek. Találkozzunk mindannyian itt, szombat reggel 10-kor, és menjünk fel a Tilden Parkba piknikezni. Én készítem az ebédet. Úgy tűnik, jó idő lesz. Rendben. Szókratészre nézett, majd rám. Ostobán bólintottam, miközben ő már hangtalanul kiült bent az ajtón. Aznap is a Szókratész nem sokra ment a segítségemmel. Valójában a 7 hátralévő része teljesen kárba ment. Végül, amikor eljött a szombat, félmeztelenül sétáltam a busz megállóhoz. Szerettem volna egy kis tavaszi színt szerezni, és azt reméltem, hogy izmos alakommal hatást tehetek Joyra. Felmentünk busszal a parkba, aztán sétáltunk a fenyők, tölgyek, nyírek és szilfák között nagy hangba elszólt zörgő leveleken.
Kipakoltuk az ennyi volt egy füves dombon, amely tökéletesen ért a napsütés. Leveredtem a pokrócra, nagyon szerettem volna lesülni, és reméltem, hogy Joy csatlakozik hozzám. Hirtelen megelveledett a szél, és felhők gyűltek fölénk. Hihetetlen volt. Esni kezdett, először cseppekben, aztán pedig egyre sűrűbben. Káromkodva magamra kaptam az ingemet. Szókratész csak nevetett. Mi olyan mulatságos, förmetem rá. Bőrig ázunk, egy óra múlva jön csak a következő busz, az ennivaló pedig tönkrement. Joy késztette, biztos vagyok benne, hogy ő nem tartja. Joy is nevetett. Nem az esőn nevetek, mondta Szókratész. Rajtad mulatok. Szókratész üvöltve meghempergezett a neves avarban. Joy táncra perdült, és az ének az esőben énekelte. Ginger, Rogers és Buddha. Hát ez nekem sok volt. Az eső olyan gyorsan állt el, ahogyan kezdődött. Előbújt a nap, az ennivalós ruháink pedig hamarosan megszáradtak. Úgy tűnik, működött az esőtáncom, hajolt meg Joy. Közben Joy leült roskadt önmagam mögé, és a vállamhoz dörgölzött. Szókratész beszélni kezdett. Éppen ide, hogy elkezd tanulni az élet nyújtotta tapasztalatokból, ahelyett, hogy panaszkodsz rájuk, vagy sütkérezel a fényükben. 2 nagyon fontos lecke adódott számodra. Az égből hullottak alá, úgy is mondhatjuk. Beletemetkeztem az ételbe, és megpróbáltam oda se figyelni. Először is, mondta a zöld salátát rákcsálva. Sem a csalódásodnak, sem a dühödnek nem az eső volt az oka. Tele volt a szám krumpli salátával, úgyhogy nem tudtam védekezni. Szókratész folytatta, parancsolan hadonászva egy répával. Az első, a természet tökéletesen törvényszerű megnyilatkozása volt. Az, hogy ideges lettél a tönkrement kirándulás miatt, vagy boldog, amikor a nap visszatért, a gondolataid eredménye volt. Semmi közük nem volt magukhoz az eseményekhez. Nem fordult még elő veled, ünnepek előtt boldogtalannak érezted magad. Olyankor egyértelmű, hogy az elméd, és nem más emberek és a körülményeid befolyásolják a hangulatodat. Ez az első lecke. Szókratész lenyelt a salátáját, majd így folytatja. A második lecke abból ered, hogy megfigyeltem, hogyan lettél egyre mérgesebbek, észrevetted, hogy ilyen cseppet se lettem ideges. Láttad magadat egy harcossal összehasonlítva, vagy 2-vel, ha úgy tetszik. Szókratész Joyra vigyorgott. Ez nem tetszett neked. Azt jelentette, hogy szükséged van a változásra. Morózusan ültem, emésztve, amit mondott. Szinte észre vettem, hogy ő és Joy elszögdécseltek. Nem sokára újra szemerkélni kezdett az eső. Szókratész és Joy visszaszöktek a pokrócra. Szókratész fellekezdett ugrálni, korábbi viselkedésemet utánozva. Az istenit, esik, kiáltotta. Ennyit a piknikünkről. Előre-hátra dobogott, rám kacsintott, gonoszul vigyorogva, aztán hasra vágta magát a nedves leveleken. És úgy csinált, mintha úszna. Joy valami énekbe fogott, vagy nevetett, nem tudtam eldönteni. Akkor én is elengedtem magam, és bukfencezni kezdtem a nedves leveleken, birkózva Joy-jal. Ez különösen tetszett, és azt hiszem neki is. Futkároztunk és vadul táncoltunk, mint elmjött a kirándulás ideje. Joy olyan volt, mint a játékos kiskutya, akkor mégis büszke, erős nő volt. Gyorsan süllyedtem. Amikor a busz letáncolt az öbölre néző kanyargós dombok közt, az ég rózsaszín és aranyszínekben játszott a naplementében. Szókratész halvány kísérletet tett, hogy összefoglalja, amit meg kell tanulnom, de én hatalmas igyekezettel megpróbáltam tudomást sem venni róla, és Joy-jal ölelkeztem a hátsó ülésen. Ha szabad kérnem a figyelmedet, szólt meg Szókratész. Felém nyúlt, és 2 ujja közé fogta az orromat, maga felé fordította az arcomat. Mit akarsz? Kérdeztem. Joy fülembe suttogott, még ez a Szókratész mindig az orromat fogta. Szívesebben hallgatom őt, mint téged, mondtam. Pedig ő csak a lejtőn vihet lefelé, mondta vigyorogva, és eleresztette az orrom. Csak egy szerelmes, fiatal bolond nem látja, hogy a csalódása és az örömei az elméjének szüleményei csupán. Na, ezt kiválóan mondtad, szóltam, és beleszédültem Joy szemeibe. Amint a busz bekanyarodott, csöndben ültünk és figyeltük, hogy San Franciscóban kigyúlnak a fények. A busz megállt a hegy lábánál. Joy gyorsan felkelt és leszállt, Szókratész pedig követte. Én is indultam utánuk, de Szókratész visszanézett rám, és így szólt. Ne. Ennyi volt az egész. Joy rám nézett a nyitott ablakon keresztül. Joy, mikor láthatlak újra? Lehet, hogy hamarosan. Attól függ, válaszolta. Mitől függ? Kérdeztem. Joy, várj, ne menj el. Sofőr, engedjen leszállni. De a busz már távolodni kezdett ők. Joy és Szókratész eltűntek a sötétben. Vasárnap mély depresszióba estem, amin nem tudtam úrrá lenni. Hétfőn alig hallottam, mit mond a tanárom az órán. Nem tudtam odafigyelni az edzésen, és az energiám elfolyt. A piknik óta nem ettem. A hétfő esti látogatásra készültem a benzinkútnál. Ha ott találnám Joyt, elérnem, hogy jöjjön el velem, vagy én mennék el vele. Ott volt, és Szókratésszal nevetgélt éppen, amikor beléptem az irodába. Idegennek éreztem magam, és azon tűnöttem, rajtam nevetnek-e. Bementem, levettem a cipőmet, és leültem.
Nos, Dan, bölcsebb lettél már egy kicsit szombat óta? Kérdezte Szókratész. Joy csak mosolygott, de fájt a mosolya. Nem voltam biztos benne, eljössz ma, Dan, mert azt hittem, talán félsz, hogy mondok valami olyasmit, amit nem akarsz hallani. Szókratész szavai apró kalapácsütésekként értek. Csikorgattam a fogaimat. Próbálj meg ellazulni, Dan, szólt meg Joy. Tudom, hogy segíteni akar, de úgy éreztem, hogy megsemmisülök kettőjük kritikájától. Dan, folytatta Szókratész. Ha továbbra sem látod meg a gyenge pontjaidat, nem tudod kijavítani őket, és nem tudsz élni az erősségeiddel sem. Olyan ez, mint a torna. Nézd magadra. Alig tudtam beszélni. Amikor megszólaltam, a hangom reszketett a feszültségtől, a dűtől és az önsajnálattól. Én nézek. Nem akartam így viselkedni előtte. Szókratész jókedven folytatta. Már mondtam neked, hogy az, hogy kötelezően figyelsz az elmét hangulataira és impulzusaira, alapvető hiba. Ha így folytatod, önmagadra maradsz, és ennél rosszabb végzetet el sem tudok képzelni. Szókratész szívesen nevetett ezen, Joy pedig egyértelműen bólogatott. Néha igen, begyöpösödötten viselkedik, nem? Mondta Joy Szókratészre vigyorogva. Mély csendben ültem, ökölbe szorítva a kezem, végül képes voltam megszólni. Egyáltalán nem gondolom, hogy bármelyik költök is nagyon humoros lenne. Erősen uralkodtam a hangomon. Szókratész hátradőlt a székében, és hideg kegyetlensége így szólt. Még égreges vagy, de nem valami jól titkolod, szamár. Jaj, csak ne Joy előtt, gondoltam. A dühöd, folytatta, az bizonyítja, milyen makacsak az illúzióid. Minek védelmezni egy olyan ént, amiben nem hiszel? Mikor fogsz felnőni? Ide figyelj, te vén bolond, rikoltottam. Jól érzem magam, és csak hecből járok ide. Láttam, amit látnom kellett. A te világod tele van szenvedéssel, és nem az enyém. Le vagyok törve, de csak akkor, amikor veled vagyok. Sem Joy, sem Szókratész nem szólt egy szót sem. Csak bólogattak, együttérzően és szívélyesen. A francba az együttérzésükkel. Ti ketten azt gondoljátok, hogy az élet tiszta, egyszerű és mulatságos. Egyik őtöket sem értem, és nem vagyok benne biztos, hogy meg akarom érteni. A szégyentől, a zavarodottságtól és a fájdalomtól megvakulva kitámolyogtam az ajtón, és fogadkoztam abba, hogy elfelejtem Szókratészt, Joyt, és azt, hogy valaha betévettem ez a benzinkúthoz azon a csillagos éjszakán. Méltatlankodásom öncsalás volt, és tudtam ezt. Ami még rosszabb, tudtam, hogy ők tudják. Ezt elszúrtam. Gyengének és ostobának éreztem magam, mint egy kisfiú. Azt nem bántam, hogy Szókratész előtt leégek, de hogy előtte. Biztos voltam benne, hogy örökre elvesztettem. Végigfutottam az utcákon, aztán rájöttem, hogy lakásommal ellenkező irányba szaladok. Végig kocsmában kötöttem ki a University Avenue-n, a Grove Street közelében. Leittam magam, annyira csak tudtam, és mikor végül hazakeveredtem, hálás voltam, hogy egyáltalán tudok magamról. Soha nem megyek vissza. Elhatároztam, hogy megpróbálok visszatérni hónapokkal ezelőtt eltaszított régi normális életemhez. Elsőként a tanulásban kellett felzárkóznom, ha valahogy is el akarom végezni az egyetemet. Suzy kölcsönadta a történelmi jegyzeteit, és az egyik csoporttársamtól megszereztem a pszichológiai jegyzeteket is. Késő éjszakáig fennmaradtam, dolgozatokat írva, könyvekbe temetkezve. Sok dolgot kellett memorizálnom, és még többet elfelejtenem. A tornateremben kifulladásig edzettem. Az edzőm és a tagottársaim először örömmel látták, milyen új energiák töltöttek el. Rick és Sid, két legkevesebb haverom az edzésről, le voltak nyűgözve a bátorságomtól, és viccelődtek halálos elszántságomon. Minden gyakorlatot megcsináltam, ha készen voltam rá, ha nem. A többiek azt hitték, a vakmerőség hajt. Én tudtam, hogy szerettem volna megsérülni. Szerettem volna, ha bennem égő fájdalomnak fizikai oka is van. Egy idő után Rick és Sid tréfálkozása aggodalommá változott. Dan, észrevetted, hogy fekete karikák vannak a szemed alatt? Mikor borotválkoztál utoljára? Kérdezte Rick. Sid szerint túlságosan lefogytam. Valami baj van, Dan? Az az én dolgom, csatolta fel. Bocs, Sid. Úgy értem, köszönöm, de jól vagyok. A sovány ember, a rossz kedvű, tudod. Azért néha aludjál is egy kicsit, mert semmi nem marad belőled nyárra. Az biztos, nem mondtam nekik, amennyire nem bántam volna, ha végleg eltűnök. Azt a néhány deka hájat, ami még rajtam volt, hamarosan izommá és porcá változtattam. Olyan kemény lettem, mint egy Michelangelo szobor. A bőröm sápatlan, áttetszőn fény lett, mint a márvány. Majdnem minden este moziba mentem, de nem tudtam kiverni a fejemből Szókratész képét. Előttem voltam, ül a benzinkútnál, esetleg Joy is vele van. Néha sötét látomásom támadt, amelyben mindketten ott ülnek, nevetnek rajtam. Talán én vagyok a harcosságuk áldozata, gondoltam. Nem találkoztam Suzyval vagy más ismerős lányjal. Minden szexuális vágyamat levezettem az izzasztó edzéseken, és hogyan tudtam volna akármilyen nőnek is a szemébe nézni azok után, hogy Joy szemeit láttam. Egyik éjszaka kopogásra ébredtem, és Suzy félénk hangját hallottam meg kintről. Danny, bent vagy? Dan? Egy papírt csúsztatott be az ajtó alatt. Fel sem keltem, hogy elolvassam az üzenetét. Az életem kész kényszenvedés lett.
Fülemet bántotta az emberek nevetése. Elkezdem, hogy Szókratész és Joy, varázsló és boszorkány, összedugják a fejüket és összeesküsznek ellenem. A filmek, amiket végültem, elvesztették a színüket. A zennival, amit ettem, szappanízűvé vált. Egyszer aztán az egyik órán Watkins társadalmi hatásokról van hasonló magyarázat, felálltam, és egyszer a saját hangomat hallottam, ami teljes erőből azt kiáltja, hogy baromság! Néhány azonosítatlan kéz tapsolt, és suttogás nevetgélés hallatszott. Watkins nem volt az a fajta ember, akit könnyen ki lehetett hozni a sobrából. Lenne olyan szíves megmagyarázni, amit mondott? Kikecmelektem a székemtől a pacsorok közötti folyosóra, és felmentem a katedrához. Hirtelen szerette volna, ha meg vagyok borotfálkozva, és tiszta ruha van rajtam. Ott álltam szemben a tanárral. Mi köze ennek az egészhez, a boldogsághoz, az élethez? Újabb taps a közönség soraiból. Éreztem, hogy végigmér. Vajon veszélyes vagyok-e? Úgy döntött, hogy lehetséges. Így a jó. Egyre magabiztosabb lettem. Talán van valami abban, amit mond, közölte szelíd megoldással. Te jó ég, 500 ember előtt szórakozott velem. Szerettem volna elmagyarázni nekik, hogy is van ez. Tanítani fogom őket, megértettem velük a dolgot. Az osztály felé fordultam, és mesélni kezdtem neki a férfival, akivel találkoztam egy benzinkútnál, és aki megmutatta nekem, hogy az élet nem olyan, mint amilyennek látszik. Belekezdtem a hegyen lakó király mesébe, aki egyedül volt a megbomlott városba. Ez halálos csend volt, aztán néhány ember nevetni kezdett. Mi a baj? Semmi vicceset nem mondtam. Folytattam a történetet, de hirtelen nevetés söpört végig az előadó termen. Ezek mind megőrültek, vagy én vagyok bolond? Watkins valamit súgott nekem, de nem hallottam. Értelmetlenség volt bár, de folytattam. Újra suttogott valamit. Fiam, szerintem azok nevetnek, hogy nyitva maradt a slicce. Halálra váltan lenéztem majd újra a tömegre. Nem, ez nem lehet, hogy megint hülyét csináltam magamból. Vagy megint én legyek a bolond. Sira fakadtam, mire elhalt a nevetés. Kirohantam a teremből, végig a kampuszon, szaladtam kifulladásig. 2 nő sétált el mellettem, műanyag figurák, hivatásos semmittevők. Amint elhaladtak mellettem, utálkozva néztek rám, aztán elfordultak. Néztem mocskos ruháimra, talán bűzlöttek is. A hajam fésületlen csomókban lógott, több napja nem borotválkoztam. A diákszövetségben találtam magam, de nem emlékeztem, miként kerültem oda. Egy ragadós, műbőrrel bevont székbe rogytam, és álomba zuhantam. Azt álmodtam, hogy fényes karddal egy falóhoz szegeznek. A billegő körhintához erősített ló körbe-körbe járt, én pedig kétségbeesetten próbáltam megkapaszkodni. Hamisan zengő, szomorú zenét hallottam, a háttérben pedig a rettenetes nevetés hangját. Szédülve ébredtem, azután hazatámolyogtam.